egy évvel jó ezelőtt. A folyosón vártuk a tripper kezelőt. Wayne, Tommy, a Fritz meg a Pele. Na persze egyikünk sem tudta mi a másik neve. Egy közös volt, de az nagyon durva. A múltkoriban befizetett szuper kurva. Ha döng az ágy és hull a murva, hidd el, nem kell az ingyen tripla tripper. Ha így alakult, legyen egyértelmű, hogy a zenekar nélkül nincs életmű. És hű, mi legyen a Super Crew neve? Egy bánya akna legyen a Super próba helye. És ki legyen a vezető, ki legyen a feje? És maradjunk együtt, vagy váljon ki a fele? Ebből csak is egy helyes kiút lehet. A tripper fiú, de te neved fel a nevet. Elég, hagyja abba! Ez kész katasztrófa! Maga... Menjen haza, Kovács néni. Ez nem fog menni. Nem értem, hogy egy komoly orvosdelegációt miért pont striptisztáncossal kell fogadni. No de polgármester úr, ezek nem közönséges orvosok, és nekünk mindent meg kell tennünk, hogy jól érezzék magukat. Különben nincs üzlet. Maga mit csinál? Zongorázzon tovább! Alig kapok levegőt! Szorít ez a hűző! Vegyük fel! Na mi lesz már? Nem tetszik nekem ez az egész. Egyébként sem talál nálunk még egy hülyét, aki levetkőzne. Ráadásul orvosok előtt. Egyáltalán kik ezek? És... Bravo, bravo! Ó, ne! Mondja, van még valaki egyáltalán ebben a városban, aki tud zenélni? Mondja, maga ezt élvez, csak amennyire maga. Az a Rolex nem a halott hírmanek bácsi. Pedig hogy biztattuk a műtéte előtt? El a kezekkel, halálbrigád! Hol vagy, kisunokám? Kurva szerencse, hogy újra tudta éleszteni. Haver, a szív az nem kis fája. És most még ez az ajánlat is. De Tomi, mennyi lóvét mondott a nő? Sokat bele. Bajban van. Mindenképp kell neki egy zenekar. Már megint a szíve, de ez nem meglepő. Nagyapja először a háborúban kapott szívrohamot, aztán zongoristaként még 53-szor. Babonásan ragaszkodott az infarktushoz fellépések előtt. George, looks like we're gonna have to call that Ringo guy after all. Idióta zenész. Figyelj, Fritz! Mi van?
Tudom, hogy szarmas neked, de... De kaptunk egy koncert lehetőséget. Hetente kétszer, szerdán és pénteken eljártunk egy vadászklubba lőni. Általában Fritz volt a jobb. Általában. Mi a fasz ez? Véget csinálsz belőle? Fritz keze megremegett. Ez intőjel volt, de nem a legrosszabb. Ki sejtette, hogy milliók lapulnak itt, és pont itt a világ végén? Éppen a polgármesternél? Oszi, Dr. Keane mesélte, hogy a legtöbb doki milliókat adna olyan disznókért, mint a polgármester kis kedvencei. Mert a szívüket ki lehet venni és átültetni az emberekbe, mama? Legalább 50 ilyen disznója van. Szívek, vesék, májak, tüdők. És ha ő nem kezd velük semmit, hát majd mi? Milliókat fognak fizetni az orvosok. Csak szórakoztatni kell őket. Striptease nem lesz. De ez a 3 pejhes kamasz is megteszi. És a kínaiak? Halló? Találtam zenészeket az öreg helyett. Estére Fritz és Pele teljesen kikészült. A 18. feles után voltunk valami bulin, egy halgazdaságban. Lenyomjuk ezt a szaros fellépést, és egy halom lóvét fogunk rasszálni. Új cuccok, új gityók, és a nagyapádnak 2 szívet fogunk berakadni. Hallott, Tomi? 2 szívet! Legfeljebb az egyiket majd hordja a zsebét. De nem vág minket ez a nő át? Ez a... hogy is hívják? X-né. Tomi! Mi van? Meddig bírja Pele a víz alatt? 3,5 perc volt a rekordja. De most nem kockáztathattam, hogy megfullad. Kezdtek jól alakulni a dolgok. Legalábbis én ezt gondoltam. Ezek meg mik? Ki gondolta, hogy szalonzenészeket akar? Rózsaszín öltönyben. Megzizzentél, mami? Vagy megártott a kutyasétáltatás? Köszönjük! Mr. Lee, szóval ezek a hülye gyerekek mégsem vállalják, de... Kezdeni elveszteni érdeklődés az ügy iránt. Ó, ne! Hisz magája az egyetlen illegális hentes üzem a világon, amelyik szakszerűen tud eltávolítani szerveket. Nincs más megoldás. Próbálkozzunk újra az öreg zongoristát. Az nem megy. Azon már csak egy új szív segít. De nem vonni be másokat. Túl sokan tudnak az ügyről. Mit tegyek? Én kitalálni valamit. Magának kevesebb százalék. De maga csak levágja a malacokat. Én teszek kockára mindent. Az én nyomszom. Youngling Choi, néhány madárka odát nem csiripel. Énektanárt kell nekik. Csak hogy Mr. Choi a tanításhoz, mint oly sok máshoz, erős szív kell. Induljon! Először Fritz nagyapát látogatta meg, és a nővérektől az állapotáról érdeklődött. Aztán egyenként begyűjtött minket. Bárhol is voltunk. Igazán vehetnél egy nagyobb autót, Tomi?
Teljesen szétszedi a segem ez a kormány. A kislábujjamat megbecsípte az az izé. A kézifék. És ez a tükör is a legszarabb helyen van. Maga mit? Pofa be! 2 percetek van, hogy befejezzétek! Fritzért mentünk. Naponta többször kellett újraélesztenie a nagyapját. Záróra, Mr. Fritz! Perére csak hajnalban találtunk rá. A téglagyár dűlőn ilyenkor kemény partikat adtak egymásnak a környékbeli arcok. Bele! Mi van már? Van itt valaki. A próbahelyre azonnal!